elmegyek, Feri a útnál. Akkor talán befoglaltam. Nem én... Te is elmegy a Laci, nem eszünk valamit, vagy egy... De most már vissza! Jó van videó, na. Mert így futottátok el! Rárakjuk YouTube-ra. Tényleg? Az hülye gyerek. Ő a jó. Figyelj! Itt meg is futottak! Te se tudod, hol van, úgyhogy tök mindegy. Bezárton utcába, itt a tök... Miért üvöltesz? A telefon az nem hangosító izé. Pedig félmobilt látok. Elfutottak a Vodafone! Én félmobilt látok. De szerintem ez mind a három szőke, nem tudja, Ez hol van. Pannó. Azt se tudják, hol vannak. Budapesten ér. Micsoda? Olyan problémák akad, hogy üvölt, és nem tudja, hol van. Azt az utca nevét nem tudja, azt tudják, hol van. Nem tudja elmagyarázni azt, hogy ez hol van, ez a Vodafone. Bocsánat. És üvölt, azt hiszik, hogy társadalmilag nem elismert népcsoport vagyunk, de én nem tudom, én rosszul érzem itt. Hogy koncentrál. Közben nyomja azt a telefont, és azt magyarázza neki, hogy bocs, de nem tudom, hol van a Vodafone, mert hülye vagyok. És én is hülye vagyok. És nem értem az egészet, még mindenki. Hallod, Frej tovább. És így látom, mindenki hülye. Nem kommunikál az hülye. Hol van a Miklósi optika? És ő se tudja Hol a azt, hogy Miklósi optika? egy beteg ember van az utcán. Nem tudom. Következő adásunkban elveszett kutyákat fogunk megnézni, hogy miért nem találnak haza. Most te kamerázol?